Akkor gyémánt közelbe vagyunk. Gyémánt? Obsidian. Nem. Már van arany és itt minden. Úristen. Nem meg. Ó, ez csak ilyen egy blokkos láva, akkor simán át tudok menni. Lazuri. Ó, tudod már mennyi vasam van? Mennyi? 56. Nekem 48, de még itt van, látok. Szerezzünk vasakat, abból csináljunk full vas szettet. Ez akkor már kezdésre jó. De És hány eset tervezzük a sorozatot? hát nem tudom. Szerintem csináljuk végig az összes mérföldkövet, vagy micsodát. Achievement. Úristen, mennyire tudom. Kockáztatok, átugrok egy lávatavon. Hát szerintem az beletelik, vagy 10 részbe olyan 1 órás, 2 órásba, ha nem csalunk. Várj, de én még... Van fád? Még elmondom, hogy hol tartok. Várabánya, harcra fel, ideje földet művelni. De szerintem te csináld ezeket a küldetéseket. Oks, nem vagyok a izéne. Itt egy zúzott kő, 2 is láva. De jól néz ki. Tépész vagy hadbánya, ez a középpont. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 út van. És 10 még föntről is. Nem bányászok lazurítot. Hittem, hogy gyémánt. Van fád! Találtam gyémántot! Gyémántot! Találtam. Tépézek? Jó. Alattad van most pont a gyémánt. WTF? Van fád? Adj fát! Azt hiszem nincsen. De van, 2 botom van, meg egy barkácsasztalom. Az jó, az pont jó. Miért van nálad vasrúd? Maradj itt addig, meg fedezem. Persze, persze, szedjünk követ. Oké. Uff. Let it all down.